Torköve és Kisújszállás között Kisbolemán tanyára érkeztünk meg. Bejelentés érkezett, hogy lovak pusztultak el ezen a tanyán, és jelenleg megnézzük, hogy mennyire valós ez a bejelentés. És itt jelenleg csak kutyákat láttunk. Most itt elkezdjük keresni az állatokat, és megnézzük ezt a trágyát, hogy mivel elpusztult lovat jelentettek be, megnézzük, hogy valóban találunk-e lótetemet, és úgy látom, hogy találunk is, és tökéletesen látni, hogy ez nem egy ló, hanem kettő. Itt van egy fej, illetve itt van sajnos a másik fej, és a maradványok. Továbbá, itt mellette egy másik tetem, lótetem. Akkor már nézzünk, menjünk föntebb a trágyán. És itt van egy másik ló. Ez még nem olyan régen pusztulhatott el benne a trágyába. És feltételezhető, mivel nagyon laza talajon állok, hogy még alattam is lótetem van. Úgyhogy a hatóságokat mindenképp értesítjük.